A média az egy nagyon veszélyes dolog, talán a világ egyik legveszélyesebb dolga. Leemeli rólad az arcodat, leemeli rólad az arcodat. 13 éve kormányozza az országot teljhatalommal a Fidesz. Orbán Viktornak most arra valódi kihívója sincs, a rendszer megingathatatlannak látszik. Győztünk. Még a Holdról is látszik. Amikor valaki a rendszer demokratikusságát kérdőjelezi meg, arra általában az orbánista válasz az, hogy az ellenzékiek nincsenek bebörtönözve, lehet tiltakozni és kritizálni a hatalmat, ugyan miért ne volna szabad és demokratikus Magyarország? Ezt a vitát így nem lehet eldönteni. Nézzük meg inkább azt, hogy mi történt valójában azokkal, akik az elmúlt években Orbán Viktor politikai kihívói voltak, vagy tüntetést szerveztek egy kormányzati intézkedés ellen, vagy egyszerűen csak állampolgárként kifejezték a kritikájukat. Ezt vizsgáljuk meg most 8 fejezetben, hogy közelebb kerüljünk a válaszhoz arra a kérdésre, valóban szabad országban élünk? ...2016 végén tárgyalta a parlament a 7. alkotmánymódosítást, ami azóta is Orbán Viktor politikájának egyik alapköve. Ennek célja az volt, hogy örökre gátat szabjon a Magyarországra érkező migrációnak. Hogy ez mennyire fontos volt a miniszterelnöknek, azt mi sem mutatja jobban, mint hogy ő személyesen terjesztette be az országgyűlés elé. Ezért kezdeményezem az alaptörvény módosítását. Viszont a törvény megszavazásához a Fidesznek szüksége volt a szintén migrációellenes Jobbik szavazataira. 8 évi parlamenti mandátumom során, mint pártelnök vagy mint frakcióvezető nagyon ritkán éreztem azt, hogy úgymond sarokba tudom szorítani a miniszterelnöket, vagy legalábbis pozícióba tudok kerülni. És az ott egy olyan pillanat volt, amikor ugye a Fidesz alkotmánymódosításra készült, de már nem volt kétharmada. És azt gondolom, hogy ez is abba az irányba mutat, mint az ön külpolitikai fegyver nélkülivé válása, ez pedig az, hogy önnek le kell mondania. Önök meg fogadjanak úgy, ahogy akarnak, ne becsüljék alá a magyar kormányzó párt erejét. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Kérem, szavazzanak! 2016. november 8-án a parlament nem szavazta meg az Orbánnak olyan fontos törvényt. Már a szavazás előtt a fideszes sajtó azt lebegtette, hogy tudnak valamit, amit Vona Gábor takargat. 2 nappal a szavazást követően a TV2 Tények megszólaltatta Terry Blacket, és Magyarországon korábban nem ismert intenzitású és minőségű kampány indult el. Felhívjuk a figyelmet, hogy a következő összeállítás megzavarhatja egyes nézőink nyugalmát. Az egész történet az volt, hogy én meleg bárokba jártam, és egy értelmiségi körrel mentünk fel utána a lakásokra, általában Terry Black lakásaira a történet szerint, és akkor ott ugye mindenféle dolog történt. Terry Black azt mondja, itt ismerte meg Vona Gábort közelebbről is. Ezt nem lehet kimagyarázni, mert ha kellemetlen, ha nem kellemetlen, akkor nem volt kellemetlen, mert tényleg jó volt, mert különben az ember abba hagyta volna. Vona Gábor azonban azóta politikai pályára lépett és bekerült a parlamentbe. Egy olyan párt elnökeként, amely gyakran nyíltan kritizálta a homoszexuálisokat. Álljon ki és mondja azt, hogy neki is voltak ilyen kapcsolatai. Mert ugye saját fül-szem tanúja voltam az eseményeknek. A radikális jobboldali politikusról a fideszes sajtó, először a Lokál, majd a TV2 Tények, majd ezt követően a teljes gépezet nagy üzemben kezdte terjeszteni, hogy homoszexuális. Tehát valószínűleg a Fidesz megmérte, gyanítom, hogy a mi szavazóbázisunkban az egyik vagy talán a legdrámaibb támadás az, hogyha én rólam azt állítják, hogy homoszexuális vagyok, és ez fölsorakoztatnak tanukat. Vona úgy döntött, hogy sajtótájékoztatón reagál. Én büszke heteroszexuális vagyok. Soha az életemben nem jártam homoszexuális harcikon. Ezzel egy időben az akkori ellenzék másik emblematikus figurája is célkeresztbe került. Meghekkelte Rogán Antal lakossági fórumát Rákosmentén az Együtt elnöke, aki kérdéseket intézett volna a propagandaminiszterhez. Juhász Péter ekkor már évek óta szisztematikusan tárta föl Orbán Viktor első emberéhez a propagandát irányító miniszterhez köthető korrupciós ügyeket. Mondjon le nem csak a lakásáról, hanem mondjon le a polgármesterségen is most! Rogán Antal bűnözőkkel üzletelt, maffia rendszerben működtette az önkormányzatot, én ezeket állítottam.
Ennek a küzdelemnek az egyik drámai csúcspontja az volt, amikor juhászék beidézték a 90-es évek legjelentősebb maffiózóját a bíróság elé, aki kamerák keresztüzében állította, hogy kenőpénzt szállított a miniszternek. 10 millió forintnak megfelelően elmondhatott nekem, most beírtam a belvárosba, köszöntem a fórunknak, is köszönöm nekem. Beidéztettük tanúnak, elismételte a bíróság meghozta az ítéletét, Rogán Antalról joggal állítható, hogy bűnöző és bűnözőkkel üzletel, majd másnap elkezdődött egy lejárató kampány. Juhász Péter azért ebben a történetben, hogy nem rázta a pofonfát rendesen. Lehet, hogy Juhász karaktergyilkossággal próbálkozott, és karakteröngyilkosság lesz a vége. A kormányzati hatalomgyár egy korábban ismeretlen taktikát választott, visszafordították a portikos vádat Juhászra. Az állításnak a lényege az volt, és aztán erre sok minden még rájött, hogy Juhász Péter az Portik Tamásnak az embere, Portik Tamás ad neki utasításokat, az ő megrendeléseit teljesíti, ő ezért fizetést ad neki. Portik Tamás és Juhász Péter kapcsolatáról beszélt a Tények extra kamerájának Portik egykori raptársa. Közben az is kiderült, hogy Juhász Pétert pénzelheti a börtönből Portik Tamás. Drogos múlt, alvilági kapcsolatok, szürke és fekete pénzek. Életszerű az, hogy egy bűnöző, egy politikust a börtönből irányíthat 2016-ban Magyarországon? Életszerűnek életszerű, ezt látjuk, ez most már ténykérdés. Ez egy egészen durva történet. Adott esetben ez odáig elment, hogy a Juhász Péter által szervezett tüntetésre a sípokat Portik Tamás vásárolta, ő finanszírozta. Ezt csak azért emlékszem, mert ezzel kapcsolatos egyik perben a bíró azzal is kezdte a tárgyalást, hogy megkérdezte az alperesi jogi képviselőt, hogy miért kell ez, tehát hogy nincs Magyarországon másnak pénze sípra, tehát hogy ez annyira szembeötlően értelmetlen állítás, hogy miért kell azt mondani, hogy sípokat vásárol a börtönből Portik Tamás Juhász Péternek. Nem ez a szempont, hogy ez hihető legyen, vagy ne hihető legyen. Egyrészt van benne egy zavarkeltés is, tehát ez a Portik ügy, ugye. Magyarul próbálták ugye azt, hogy az ember, egy mezei hallgató hallgatja a híreket, és Portik, Juhász valahogy szóba kerül meg a Rogán, akkor ő hozzám kötődjön, mint negatív figura, és Rogán Antal ilyen módon kerüljön ki belőle. Ez nyilvánvalóan egy tervezett és tudatos tevékenység volt a részükről. De hogyan lett Juhász Péterből Portik embere? A tárgyalást követően Portik egyik hozzátartozója megkereste Juhászt azzal, hogy van egy fényképe, amin Portik és Rogán együtt szerepelnek. A képért cserébe azt kérte, hogy Juhász gyűjtse össze neki, hogy mi jelent meg a sajtóban a tárgyalásról. Juhász Péter a nyilvánosan megjelent cikkekből készült gyűjtést át is adta Portik Tamás ismerősének. Nem Portiknak, nem beküldöm, nem dolgozom neki, és nem munkát fektettem bele, hanem az előttem levő papírokból kiveszek 5-öt, amiben benne vannak a tegnapi híradó leíratai. Ő meghozott egy fényképet arról, amint Portik és Rogán együtt szerepel. Hát ezt én ma sem csinálnám máshogy, nehogy félreértés legyen. Az úrcukiskodásban, meg a nagy cukiskodásban lassan már a méklapnak formálhatunk. Kérem, elbukott a magyar kormány alaptörvény módosítása. A Fidesz-KDNP-nek nem sikerült kétharmados többséget állítani az idegen népesség betelepítését tiltó módosításhoz. Vona Gáborék nem segítettek Orbánéknak a migrációs alkotmánymódosításban, de nem csupán ennyi volt a bűnük. Volt egy plakátkampány, ugye, ami azért az én információim szerint nagyon bőszítette a Fideszt. Simicska Lajos, az Orbán Viktorral 2015-ben szembefordult dúsgazdag oligarcha, fillérekért átadta a Jobbiknak az utcai plakáthelyeit, amiket korábban ugye a kormánypártoknak tartott fent. Az ellenzéki párt élt is az ölébe pottyant lehetőséggel. Ti dolgoztok, ők lopnak, ezért haldoklik az egészségügy, ezért alacsonyak a nyugdíjak. A plakátokon pedig Orbán Viktor és Mészáros Lőrinc, Habony Árpád és Rogán Antal. A régi szövetséges Simicska Lajossal kiegészült Jobbik egyre veszélyesebbnek tűnt Orbán Viktor hatalmára nézve. Önök benne ülnek egy nagy vállalkozó zsebében. Önök a Jobbikból, egy nemzeti radikális pártból egy csicska pártot csináltak. Én azt gondolom, hogy Orbán Viktor abban az időszakban tartott tőlem, és tartott tőlünk, és ez a félelme, ez valószínűleg abból fakadhatott, hogy Simicska Lajos mit mondott, vagy mit nem mondott nekem. Mintha Orbán Viktor attól tartana, hogy na most itt valami olyat fog tudni mondani, ami kellemetlen lesz, vagy nehéz lesz. Válaszoljon arra a kérdésre, hogy van-e külföldi pénzügyi számlája önnek, a családtagjainak, vagy a legszűkebb környezetének, vagy bármilyen eltitkolt vagyona. Ez a kérdés, erre kérek egy igent vagy egy nemet. Itt és most az országgyűlésben mellébeszélés nélkül ön azt az egy mondatot kimerje mondani, hogy soha nem voltam ügynök, soha nem adtam senkiről sem írásban, sem szóban jelentést.
Abban az egy évben láttam azt, 16 és 17 között, hogy fél, amikor megszólítom. Messzire fog jutni a magyar parlament akkor, hogyha arra fordítja az idejét, hogy az önök gazdája ide beküldött viszkiszagú kérdéseivel foglalkozik, ahelyett, hogy az ország kérdéseivel foglalkozna. Az egyre inkább eldurvuló párbaj odáig jutott, hogy az országgyűlésben Orbán Viktor is rácsatlakozott az Vona elleni meleg kampányra. Nem szoktam én, illetve nem én szoktam más férfiak szoknyája mögé bújni. A homoszexuális kampány, amitől addig hangos volt az egész kormánysajtó, úgy zárult, ahogyan indult. Gomnyomásra november 16-án egyszer csak teljesen elnémult. Lehet, hogy úgy gondolkodott az akkori Fidesz think tank, hogy ha esetleg ez a homoszexuális topik nem működne, akkor van egy topik, ami biztos, hogy működik, ez pedig az, hogy Vona Gábor muszlim barát. Vona Gábor fényképe lóg Isztambulban egy bazárban. Vona egy korábbi posztjában ősi plázának nevezte az isztambuli bazárt. És most kiderült, hogy korábban Allah mellett tett hitet. Vona Gábor török kapcsolatait ápolja, a párt frakcióvezető helyettese a bevándorlást szorgalmazza. Vona Gábor itt a török közönség előtt, hát most nem tudom, elárulta Magyarországot. És hogyha Vona Gábor muszlimokkal látható egy fényképen, akkor lényegében már terrorista is, és már a pápa elleni merénylet is bele keveredett ebbe az egész sztoriba. Kiderült, hogy a Jobbik elnökének egyik legfontosabb török kapcsolattartója a Szürke Farkasok nevű terrorszervezet vezetője. A második János Pál pápa elleni merényletben is komoly szerepet játszott Vona Gábor török barátja. Az egész merénylet másik szála a szovjet, illetve a szovjet megbízásból a bolgár titkosszolgálathoz vezet. A bolgár titkosszolgálaton keresztül pedig egészen Dobrev úrig vezet, aki abban az időben a bolgár titkosszolgálatnak volt tisztje, egyébként pedig Dobrev Klárának, Gyurcsány Ferenc feleségének az apja. Vona Gábor kapcsolatrendszere enyhén szólva veszélyes. Majdnem azt mondom, hogy aberrált. Erre a sztorira, amit ma az Origo lehozott, és mindenkinek ajánlom figyelmébe a cikket, egy nagyon színvonalasan megírt, tökéletesen bebizonyító, oknyomozó írásról van szó. Az egész történetnek a bizonyíték az volt, hogy én egy török egyetemen tartottam egy előadást, ahol a Isten nevét megemlítettem, amit megkértem az előadás előtt a fordítót, hogy az utolsó pár mondatot hagy mondjam törökül, és fordítsa le nekem. És az Isten nevét Allahnak fordította, mert hogy így mondják. És hát nyilván abban a szituációban, amikor az egész ország, vagy az ország egy jelentős része attól fél, hogy migránsok jönnek, muszlim migránsok jönnek Magyarországra, egy olyan beszéd, amit megtalálnak az interneten, tehát addig is nyilvános volt, amiben én Allahról beszélek, az könnyen volt úgy beáltató, hogy ugye így is jött, ha jól emlékszem el az első cikk, hogy Allahra tett hitet Vona Gábor. A Mandiner közölt egy videót, amelyen Vona Gábor török nyelven tett hitet Allah mellett. Karşı gelem ve Allah'tan başka hiç kimseden korkmayaz Atilla'nın torunları. Az üzenet egyszerű volt. Mégpedig az, hogy a közeledő országgyűlési választások tétje Orbán vagy Turbán. A Juhász Péter ellen visszafordított portikos vád csak a kezdet volt. Ezután jött a java. A következő nagy kör az pedig az volt, hogy a volt párját azt ugye bezárta, bedrogozta, megverte, a gyerekeit bántalmazta, vagy megpróbálta őket elrabolni. Hétvégén látott napvilágot a hír, ami szerint az Együtt elnöke súlyosan megverte volt élettársát. Megverte és több napra bezárta volt élettársát. A politikus évekig terrorizálta volt élettársát, mielőtt megverte. Nyugtatókat adott be neki, bezárta és meg is verte. Juhász volt élettársa idegösszeomlást kapott és fizikailag legyengült. Saját gyerekei szeme láttára drogozhatott Juhász Péter. Elvitte a gyerekeket a haldokló nagymamájuk mellől. A gyerekek nem is szerettek az apjukkal lenni. Egy az édesapjuknál töltött héten a gyerekek tetvesek lettek, a politikus azonban nem volt hajlandó tetűfésűt sem venni, arra hivatkozva, hogy ő ilyenekben nem fektet. Ezek voltak a hatalomgyár első igazi ipari típusú lejárató kampányai, amiket ekkor még a közvélemény megdöbbenéssel fogadott. Az első kampányoknak a politikai célok mellett még személyes indítékai is lehettek, ahogy azt láthattuk. Később viszont, amikor látszódott, hogy mennyire hatékonyak, akkor már szinte automatikusan vetették be, lényegében minden politikai ellenféllel szemben. Mostanra ezek a közélet megszokott részeivé váltak. Hatházi Ákos ellenzéki politikust azzal vádolták, hogy nyerességvágyból a halálba kergette a szomszédját.
Meghalt az a nyugdíjas férfi, akit az LMP-s hatházi Ákos éveken át ellehetetlenített. Donát Annáról, a Momentum politikusáról azt terjesztették, hogy egy kiskorú lányt szexuálisan zaklatott. Az európai parlamenti képviselő egy kiskorú diáklánynak tett szexuális ajánlatot. A Momentum politikusa egyik alkalommal egy üres szobában támadta meg a fiatal lányt. A 2022-es ellenzéki miniszterelnök jelölt feleségét, aki szülésznőként dolgozott, gyermekgyilkossággal vádolták meg. A pesti srácok arról ír, hogy Márki-Zay felesége nem is érez felelősséget a Kis Endre halálában. Mindezt egy Európában példátlanul központosított médiagépezet végzi. Az Orbán rendszer a politikával foglalkozó napilapok és televíziók 2/3 tartja kontroll alatt. A kommunikációs nehézfegyverzetet eleinte csak a politikai ellenfelekkel szemben vetették be, de ez hamar megváltozott. A médiakonglomerátum mostanra már gyakorlatilag bárkire ráfordul, aki kritizálja a rendszert. Legyen az bíró. Vasvári Csaba Wikipédia szócikkéből eltűnt minden rész, ami a 2006-os gyurcsányi terrort követő szerepéről szólt. Művész. Találkozott Gyurcsány Ferenccel, illetve Karácsony Gergellyel? Aktivista. Először a riposzt, majd később az origó. Arra volt kíváncsi, hogy ugyan buzerás vagyok-e? Nem betörhető üzletember. Trükkös Zotyó, ezzel a beszédes névvel becézik Varga Zoltánt az üzleti életben. Árulónak minősített, kegyvesztett szövetséges. Hozzá közel álló ember szerint felesége egy teniszedzőért hagyta ott a milliárdost, és magával vitte 5 közös gyereküket is. Tanár, vagy éppen tüntető gimnazista. Meggyűlt a baj a helyesírással Pankotai Lilinek, az érettségiig el sem jutó baloldali aktivista. Nézzünk meg egy esetet, ami azért érdekes, mert a konglomerátum egy olyan embert vett ösztűz alá, aki pont az ilyen médiakampányoknak a szakértője. Idézett mondat. Én azt gondolom, hogy félreérthetetlen. A mestertervről először Krekó Péter baloldali elemző beszélt. Krekó Péter előre elmondta a stratégiát. 2021. januárjában a koronavírus járvány kellős közepén járunk. Ekkora már több mint 10 000 magyar halt meg a járvány miatt. A kormányzati nyilvánosságban mégsem ez volt a fő téma, hanem hogy mit nyilatkozott Krekó Péter politikai elemző a Politikó című lapnak. Az egyik mondatát kiemelték, félrefordították, majd addig dagasztották, míg végül titkos ellenzéki halálstratégia lett belőle. A Politikó újságírójának én mondtam egy olyan mondatot, hogy vakcinákkal szembeni bizalom aláásása a kormányzat népszerűségét is kikezdheti. Ezt az eredetileg angolul elhangzott mondatot fordította úgy a Magyar Nemzet, hogy Krekó Péter azt javasolja az ellenzéknek, hogy ők ássák alá a bizalmat a vakcinákkal szemben, hogy többen halljanak meg, ami meggyengítheti a kormányt, és így jussanak hatalomra. Az lenne a legjobb a baloldalnak, hogyha minél kevesebben oltanák be magukat, és minél többen halnának meg. Ezt mondta korábban Krekó Péter, a Soros György által támogatott Political Capital vezetője szerint ebben az esetben a következő választáson a baloldal politikai hasznot remélhet. Végső soron erről szólt az egész kampány is, hogy a baloldal valójában oltás ellenes, hiszen az én kiforgatott, szövegkörnyezetből kiragatott és ellentétébe fordított mondatom volt az idézőjeles bizonyíték erre az összeesküvés elméletre. Működni látszik az a baloldali stratégia, hogy aláássák az emberek oltásba vetett bizalmát. Az oltás ellenes baloldal 500 000 ember életét kockáztatta volna csak azért, hogy lassítsa az oltási folyamatot. Hogy minél rosszabb, nekik annál jobb. Az oltás ellenes stratégiájukkal is az a céljuk, hogy elhúzzák a járvány elleni védekezést. Ezt az egyik emberük, Krekó Péter, a Soros György által pénzelt Political Capital vezetője is elárulta. Krekó Péter félrefordított mondatát annak bizonyítására használták, hogy Soros György és a baloldal összeesküvése a magyar emberek ellen valóban létezik. De hogy nem lehet egy ilyen egyszerű félrefordítást a nyilvánosságban helyre tenni? Az ATV beszélt egy olyan hivatalos fordítóval, aki azt mondta, hogy ennek a szövegkörnyezetnek az alapján egész egyszerűen, amit mondtam, az nem jelentheti azt, ahogy ők értelmezték. Szakvélemény. A mondatból semmiképpen nem következik, hogy itt az ellenzékről lenne szó. És ennek ellenére folytatódott ez a kampány, tehát amiben ez tökéletesen követi a politikai kampányok logikáját, hogy a cáfoló információknak semmi szerepe nincs benne. De az az ember azt mondta, többször elolvastam, hogy ők
arra játszanak, hogy az én honfitársaim, a magyar emberek meghalljanak. Elképesztő kapacitást használt fel a kommunikációs gépezet erre egy olyan időszakban, amikor tényleg élet és halál kérdései voltak terítéken. A Political Capital vezetője közszereplő, aktív közéleti figura. De az Orbáni hatalomgyár nem csak ilyen profikra lő. Nagy Blanka, Móra Ferenc Vigyázgyokor. 2018. decemberében Kecskeméten egy pár száz fős kormányellenes tüntetésen mondott beszédet Nagy Blanka, az akkor 18 éves Kiskunfélegyházi gimnazista. Ekkor országszerte tiltakoztak egy törvény miatt, ami nagyban könnyítette a magyar munkavállalók túlóráztatását. A beszédben trágár szavakat használt. Üzenem annak a bajszos fasznak, és az összes fideszes képviselőnek, legyen kecskeméti, félegyházi, szegedi vagy bárhonnan, hogy álljon hátrébb egyel, és bassza arcon magát. A beszéd bejárta az internetet. Én annak tudatában voltam, hogy hát ez is csak egy beszéd volt, mint az előző többi, és hát amikor megláttam, hogy tele van velem az internet, akkor teljesen lefagytam. Kicsit össze voltam zavarodva, az biztos. Nagy Blanka ezután a kormánymédia célkeresztjébe került. Ő a mi kis Blankánk, a jövő politikus asszonya, ugye, aki nem tudom, hát a gimnazista akkor maximum 18 éves lehet, és már egy igazi kretén barom állat. A gimnazista jegyeit, bizonyítványát, privát életének részleteit is nyilvánosságra hozták. Összehangoltan terjesztettek róla valótlanságokat. 10 elégtelen és 9 elégséges érdemjegy szerepel a balliberális oldal trágárkodó tinédzser szónokának ellenőrzőjében. Nagy Blanka emellett fél évkor 4 tárgyból is éppen csak átcsúszott a rostán, mindenről a Riposzt írt. Az obszcén politikai szónoklatával elhíresült diáklány képmutatását jól mutatja, hogy fél évkor éppen történelemből és állampolgári ismeretekből épp hogy megúszta a bukást. Leérettségiztél? Igen. Nem is buktál meg? Akkor. Nem, semmiből. Hát kedves Fidesz! Ti buktatok meg 3 dologból. Tisztesség, emberség és őszintesség. Végül pedig egy pártrendezvényen, ahol vendégként vett részt az egyik fideszes pártlap, a pesti srácok befotózott a szoknyája alá, úgy, hogy a fehér neműje is látszódott. Majd az egyik újságíró nyilvánosságra hozta a képet, azzal a szöveggel, hogy trágárka villant. Tehát ekkor az volt bennem, hogy hát ez nem a legjobb. Hogy ez tényleg az, amire azt mondtam volna, hogy azért ezt így nem tehetik meg. És igazából ez volt az, ami szintén rávilágított arra, hogy de, tulajdonképpen bármit megtehetnek. A botrány hatására a szerző akkor még bocsánatot kért. Ezek a bocsánatkérések azóta már nem jellemzőek. Az eset nem egyedi. Pankotai Lili, szintén gimnazista, 2022-ben egy tanártüntetésen szólalt fel. Megmertem kérdezni a keresztény konzervatív, az apa férfi, az anya nőiskolámban, hogy tanárnő, mégis mi a véleménye a tüntetésekről? Pedagógus tüntetések ekkor már régóta zajlottak Magyarországon, a megalázó bérek és a munkafeltételek miatt, eddigre viszont már a sztrájkhoz való jogukat is korlátozták, a polgári engedetlenségben résztvevő tanárokat pedig elkezdték kirúgni. A hangulat ennek megfelelően dühös volt. Pankotai Lili a tüntetésen a kormányzati médiának is üzent. Mert nekem soha nem az lesz az első kedves hírtévé, hogy éppen kinek a faszát szopja teli erőből, hanem hogy vállalja a véleményét bárkivel szembe, még ha telibe előre veri is a többséggel szembe. Nagy Blankához nagyon hasonló politikai kampánnyal vette célba a hatalom. Edukálni kell az embereket. Ezt hangoztatta egy baloldali portálnak a korábban kémiából megbukott Pankotai Lili. Bíróság elé is kerülhet Pankotai Lili édesanyja. Együtt sétált be az étterembe a baloldal új üdvöskéje Pankotai Lili és az amerikai háborúpárti plakátkampányt intéző Somogyi Zoltán. És igenis ezt a hölgyet el kéne tanácsolni az iskolájából. Aminek a vége az lett, hogy az iskoláját is el kellett hagynia. A magyarországi fekete kampányok nem csak a célba vett személyektől egyediek,
hanem az egyre kifinomultabb eszközök miatt is. Újabb leleplező videóinterjút közölt a Magyar Nemzet. Egy hónappal a 2022-es magyarországi országgyűlési választások előtt leleplező cikksorozatot publikált a Magyar Nemzet arról, hogy a Soros hálózat meghatározó szereplői maguk fedik fel, hogy a médiára gyakorolt hatásukkal hogyan járatják le Magyarországot és annak kormányát a nemzetközi szintéren. A cikkekbe rövid videók voltak beágyazva, amiken jogvédők és újságírók beszéltek a munkájukról. Az egyik megszólaló Jenei Orsolya volt, az Amnesty Magyarország egykori igazgatója, aki a videó készítésekor éppen otthon volt az újszülött gyerekével és munkát keresett. És akkor egy ismerősöm tovább küldött egy szuperállás kiírást, ami szinte az én profilom volt, tehát ez a 7 év nemzetközi szervezet, regionális vezetője, emberi jogok, Covid, tehát ilyen nagyon izgalmasnak tűnt a téma, és úgy tűnt a leírásból, hogy ez most fog bejönni ez a szervezet, ami teljesen egy reális dolog. Ráírtam ugye a HR-es, hogy szia, engem érdekel, jelentkezni fogok, mondta, hogy jaj, de jó, küldjem el az önéletrajzom. Aztán jött a hideg zuhany. Kiderült számomra, hogy amiben én részt vettem, az a 4 hónapon át tartó 4 fordulós állásinterjú, ami végén én jöttem ki győztesként, csak a projekt nem indult el, az valójában kamu volt. Jenei Orsolya egy professzionálisan felépített, fiktív szervezet álláshirdetésére jelentkezett. Hónapokon keresztül több fordulóban hallgatták meg, a több órás interjúk alatt lassan kiépült egy bizalmi viszony. Az elején abszolút HR-es kérések voltak, de hát már a harmadik fordulóban, amikor már mindjárt én vagyok az igazgató, hát ott már ugye kicsit így közvetlenebbül tudtunk beszélgetni. Sok órányi felvétel készült. Ebből az anyagból másfél évvel később a Magyar Nemzetben rövid, kontextusból kiemelt videórészletek jelentek meg, mintha azok interjúkból származnának. De ezek nem a nyilvánosság számára készült médiainterjúk voltak, hanem titokban rögzített, privát felvételek egy állásinterjúból. And they were like, no, we have to do this. I'm like, Amnesty's mandate is not to tell people what to do. Ebben a kiemelt részletben Jenei Orsolya éppen arról beszélt, hogy az Amnestyn belül vita volt arról, hogy a kormány által indított 2016-os migrációról szóló népszavazásnál buzdíthatnak-e távolmaradásra. Megmondhatjuk-e mi az embereknek, hogy mi legyen a véleményük, vagy nem, és úgy döntöttünk, hogy nem mondhatjuk meg. Igen. Az Amnesty akkor úgy döntött, hogy nem mondják meg az embereknek, hogyan szavazzanak, csak egy tájékoztató kampányt indítanak a menekültekről. As Amnesty International, we are a human rights organization. We respect the rights of people, the free thinking and you know the right to be an integral person. Ráadásul, amiket én mondtam, tök rendben volt. A Magyar Nemzet úgy próbálta kifordítani a szavaimat, hogy olyan mondatokat írt le, amik annyira helyén valóak egy jogállamban. A kontextusból kiragadott videórészletek nyomán elindult egy újabb Soros kampány. Jenei Orsolya a Soros György fontos szövetségesének számító Amnesty International Magyarország volt igazgatója szerint azt a jelzést kapták, hogy sokkal hangosabbak kell lenniük Orbán Viktor ellen. Bírálnia kellett, akár indokolatlanul is a jogvédő szervezetnek az Orbán kormányt. Miután a cikkek megjelentek, a kitalált civil szervezet felszívódott, és nem elérhető már az akcióhoz létrehozott weboldal sem. Az a része, az végig nagyon nehéz volt, azt nem tudom, hogy sikerült-e kezelnem, hogy ez hogy lehettem ilyen hülye, hogy nem vettem észre. De vannak olyan helyzetek, amit nem lehet, ez erről szólt. Ez úgy lett felépítve, hogy te ne vedd észre. A másfél évvel korábban rögzített videók végül a 2022-es választási kampányban jöttek ki. Nagyon-nagyon nehéz nem úgy gondolni, hogy erre előre készültek, és hogy a választás előtt ezt még bedobják. Az eset kísértetiesen hasonlít a 2018-as választást megelőző akcióra, ahol egy másik civil szervezet került célkeresztbe, a menekülteket segítő Migration Aid. Mi kaptunk egy e-mailt. A feladó egy bizonyos Grigori Alexandrov, aki egy angol fintech cég vezető képviselőjének adja ki magát. Szívert Andrást, a szervezet vezetőjét, egy kitalált brit technológiai cég vezére bécsi találkozóra hívta, hogy a munkáját potenciálisan segítő technikai fejlesztésről beszéljenek. Később kiderült, hogy a cég nem létezik, és a találkozót kérő személy a Black Cube nevű izraeli magántitkos-szolgálat ügynöke. A találkozóról hangfelvétel készült, ami Bajer Zsolt fideszes publicistánál landolt. Az, hogy a Bajer Zsolt a választási kampánynak a hajrájában publikálni ilyen anyagot, az nem véletlen. Ez nyilvánvalóan jól elő volt készítve, és megfelelően magas rangról volt rábonítva, oké, mehet. Te személyesen is közreműködtél abban, ha jól hallottam, meg láttam, írtál is róla, hogy hogyan leplezte le ez a hálózat saját magát. Hallottuk, hogy ők maguk mondják el saját hangjukon, hogy dolgoznak a magyar kormány ellen. Hogy ezeket a költséges, előre eltervezett akciókat kirendelte meg, azt hivatalosan máig nem lehet tudni. Ugye ezek a cikkek nem csak, hogy nagyon hosszúak voltak,
idézőjelben igényesen megírva, de azonnal megjelentek angolul, németül, franciául, és 1-2 órán belül mindig Kovács Spox Zoltán Twitteren azonnal ki volt posztolva. A kormány szóvivő maga terjesztette a titkosszolgálati eszközökkel előállított dezinformációs anyagokat. Egy egész sorozatot közöltek Soros Leaks címmel. A cikkek ugyanúgy készültek, a Soros alapítványokhoz köthető embereket kerestek meg, álnéven és hamis fedősztorival, majd a találkozón rögzítették a beszélgetést, amiből néhány megvágott részletet leadtak a kormányzati médiának. Végül a miniszterelnök vont el a következtetést. Azt már tudjuk, hiszen lelepleződtek. Magyarországon 2000 zsoldos, egy egész zsoldos hadsereg dolgozik Soros Györgynek. A 2022-es választás után változás jött a kormányzati struktúrában. A titkosszolgálatok felügyelete a belügyminisztériumból átkerült a propagandát irányító miniszter, vagyis Rogán Antal alá. Az Orbán rendszer lejárató kampányai méretükben, elérésükben és módszereikben is újszerűek. A kampányok hasonlóan épülnek fel, és jól azonosítható a mintázatuk. 500-nál több média megjelenés volt összesen, amiben az én nevemet ebbe a kontextusba említették, és nyilván van olyan, amit online nem tud az ember elkapni, nem néztük végig az összes televíziós média megjelenést. De 3000 cikk jelent meg egy év alatt, amiben szerepeltek ezek a szavak, amiket az előbb itt említesz az én nevemmel. Ezt a listát Juhász Péter mutatta be. Ezen egyetlen ügy, az állítólagos családi bántalmazás kizárólag internetes megjelenései láthatóak. A rádió, tévé és egyéb csatornák nincsenek benne. Volt olyan perünk csak, hogy érzékeltethető legyen, hogy egy perben bíráltak el, hogyha jól emlékszem, 108 cikket. Tehát, hogy egy nyertes ügy, ami egy hír, az egyébként 108 megjelenés. A Helsinki Bizottság egy kisebb kampány kiterjedtségét vizsgálta meg részletesen, 1 hónapra vetítve. Ezt a kampányt 2 bíró ellen indították. Az ügy előzménye, hogy az Egyesült Államok budapesti nagykövete találkozott 2 magyar bíróval. 2022-ben az Országos Bírói Tanács tagjai, Vasvári Csaba és Matosik Tamás az Egyesült Államok nagykövetségén tettek bemutatkozó látogatást David Pressmannél, az új nagykövetnél. Le kell mondania az amerikai nagykövettel egyeztető 2 magyar bírónak. Ifjabb Lomnici Zoltán szerint a 2 magyar bíró még a függetlenség látszatára sem vigyázott. Semmilyen politikai tevékenységet nem folytathatnak a magyar bírák, ezt már az Alapjogokért Központ főigazgatója mondta a Magyar Nemzetnek. Politikai szerepben tündököl a 2 bíró, akkor bizony kap a pofájára. Az esetről az Origó is beszámolt. Vasvári Csabát elnevezték a baloldal vérbírójának. Ez a kampány már nem ismert közszereplők vagy politikai riválisok, hanem bírák ellen zajlott, és még így is összejött 1 hónap alatt 411 megjelenés. Összehasonlításképpen Juhász Péter ellen, aki ugye egy ellenzéki pártvezető volt, még 3 hónap alatt jött össze 400 cikk a családi erőszakügyben, de úgy, hogy ez akkor még egy kampányidőszakban zajlott a 2018-as választás előtt. A Vasvári Csaba kampány pedig politikai holdszezonban történt. A fekete kampányok mérete folyamatosan nő. Azt állapítottuk meg, hogy 411 olyan közlemény volt, ahol ezek a bírók, meg ez a találkozó úgy volt beállítva, és akkor itt jön a tartalom, mint a magyar igazságszolgáltatás elárulása, mint egy külföldi hatalom beavatkozása az igazságszolgáltatásba, mint Amerika beavatkozása magyar belügyekbe. A Helsinki Bizottság azt is megnézte, hogy milyen utat járt be az üzenet. A Startpisztolyt a Tűzfal csoport nevezetű blog adta meg. Ő nagyon sokszor az első szereplője ezeknek a kampányoknak. Dupla annyi bevételre tett szert Hatházi Ákos cége 2021-ben, mint 2020-ban. Erre hívta fel a figyelmet a Tűzfal csoport. Karácsony embere és az átlátszó tulajdonosa is felbukkan a guruló dollárok környékén. Erről írt a Tűzfal csoport. Tűzfal csoport. Tűzfal csoport. Tűzfal csoport. Nem lehet tudni, hogy ki van mögötte, vagy legalábbis hivatalosan az impresszumában nem szerepel semmi. Ez egy névtelen blog, egy oknyomozásnak látszó dolgokat hoz. A fekete kampányok rendszeresen indulnak ellenőrizhetetlen, beazonosíthatatlan, számon kérhetetlen helyről. Innen terjed, habosodik tovább az információ. Ez történt a 2 bíró esetében is. Az első cikkek, amik elindítják a lavinát, szinte mindig szerző nélkül jelennek meg.
Súlyos állításokat tartalmazó, leleplező cikknél egy normál sajtótermékben ez nem fordulhatna elő. Persze, ez a rendszer sem mindig tökéletes. Láttunk már olyat is, ami egyszer volt név, aztán meg eltűnt egy név, aztán újra visszakerült, aztán megint eltűnt. Ez Krekó Péter elleni írásoknál volt ilyen. De van más ismertetőjegye is ezeknek a tartalmaknak, ami normál újságírói gyakorlatban nem fordulhatna elő. A közmédiában, tévében nem, a közmédia nem keresett meg engem. Senki nem keresett meg engem, csak vették tovább. Természetesen nem kerestek meg, és a helyreigazítási kérelmekre sem reagáltak. Hát engem a úgynevezett családi erőszak ügyében egyszer sem kerestek meg. Voltak független médiából megkeresések akkoriban, de mondjuk egy Portik ügynél elő nem fordult, hogy valaki megkérdezzen, hogy mi történt. Ennek a médiastratégiának az a része, hogy még ezt a kötelező gesztus sem nagyon teszik meg. Úgy épül fel ez a virtuális valóság, és ez is gondolom, hogy ez valami előzetes terv szerint történt, hogy abba arról, akiről építik ezt a valóságot, annak nem nagyon lehet bármi hozzáadott értéke. Tehát a kampányok mindig azonos recept szerint indulnak, és ezt követően szélsebesen kezdenek terjedni az ellenőrizetlen információk. Először a Magyar Nemzetben jelent meg, és aztán utána a megyei lapokban, az Origón és a Kesma médián futott keresztül, aztán utána jelent meg az állami médiában. Egy napon belül megjelennek a publicisztikák, ugye az nagyon fontos, hogy mondjuk a Bájer Zsolt ír egy ilyen publicisztikát, a közrádióban elkezdenek vele foglalkozni, betelefonálós műsorokban, egy-két napon belül megjelennek a szakértői hozzászólások. 23 vidéki labba ugyanazzal a címmel, ugyanazzal a tipográfiával jelenik meg, minden ugyanaz, a belinkelt anyagok, minden ugyanaz. Ki screenshotoltam az összes Kerstma Facebook posztot, tényleg ugyanaz, emoji poszt, kép, tehát nonsens, hogy ezek amúgy a vidéki hírlapok. Elég világos, hogy megyei lapok azok nem független szerkesztőségként működnek, hiszen ugyanabban a másodpercben jelennek meg, ugyanazzal a tipográfiával, karakterre, ugyanazzal a szöveggel. A másik kötelező motívum, hogy a főszereplőt gúnynévvel látják el. Trágárka 2.0 a haladó sajtó új sztárja, ugye Nagy Blanka volt az első, illetve ezzel kapcsolatban azért vannak még különböző jelöltek, dobogósok, mert hogy vannak mindig ilyenek, kávéfőzős Luca is ilyen volt, de hogy ki is ez a Trágárka 2.0, Pankotai Lilit hallhattuk ezen a bizonyos tanártüntetésen. A jelentősebb kampányok kötelező állomása Orbán Viktor legbefolyásosabb véleményvezérének, Bájer Zsolt publicistának a megszólalása. Ő az, aki véleményével, indulatokkal tölti meg az addig csupán tényszerűnek tűnő állításokat. No hát akkor, kedves Blanka, az a helyzet, hogy te nem hős vagy, hanem egy szerencsétlen, nyomorult, ócska kis proli. Bájer Zsolt petíciót indított Krekó ellen. Idézem, ezek a gazemberek emberéleteket áldoznának fel, hogy visszaszerezzék a hatalmukat. Anyátok velejéig rothadt budapesti görény. Vona egy gólya, és azt mondja Gülü szemével, ez a hülye, ez a nyomorult átokat. Hát téged ki a anyád nevelt föl, hát ott állsz. A lánc végén gyakran maga a miniszterelnök áll. Ami nekem először meglepő volt, hogy ez milyen hamar eljutott nagyon magas szintre, egészen addig, hogy Orbán Viktor is egy péntek reggeli rádió interjúban, az újévi rádió interjúban gonosznak titulálta ezt a mondatot. Hát a gonoszságnak sincsenek határai, nem csak a fantáziának, mert ennél gonoszabb mondatot azért ritkán hall az ember. Így reagált Krekó szavaira Orbán Viktor a Kossuth Rádióban. Hát tényleg egy mezei politikai elemző vagyok, akit nem gondoltam, hogy ilyen kiemelt pozícióba kerül, hogy a miniszterelnök kommentálgatja a mondatait, és erősen alántévesztőnek is éreztem. Ezeknek a kampányoknak jellegzetessége, hogy újra és újra felélesztik őket. Tehát, hogy adott esetben 8-10 hónappal később is lehoznak azonos tartalmat, aminek ugye hírértéke már nincsen, vagy nem tud lenni, de egy kampányidőszakban egy adott közéleti szereplő hiteltelenítésének egy fontos eszköze lett. És akkor utána, amikor elaludna, akkor hirtelen a századvég készít egy közvéleménykutatást, ahol megkérdezik az embereket, hogy mit szólnának ahhoz, hogyha az Egyesült Államok beleszólna a magyar belpolitikai kérdésekbe, és az emberek 93%-a nyilvánvalóan azt fogja mondani, hogy ő ezt elutasítja.
Ez az óriási kommunikációs gépezet egyáltalán nem csak médiumokból áll. Nem álltak meg ott, hogy média. Telefonos kampány. Telefonban fölhívja az ártatlan női hanga, nem tudom kit, hogy ugye ön is egyetért vele, hogy le kellene mondani a Juhász Péternek. Közvéleménykutatásba csomagolt hazugságterjesztés. A Vona Gáborról szóló telefonos kampány egyfajta érdekes kordokumentumként fenn is maradt. Jó napot kívánok! Azért hívom, mert önnek is tudnia kell, hogy a napokban nyilvánosságra került egy felvétel Vona Gáborról. Vona megtagadja keresztény kultúránkat, és ha tehetné, beengedni a bevándorlókat. Végrehajtaná a Soros tervet. A médiakampányokat kutatók, elemzők, szakértők, a kormánypárthoz közvetlenül bekötött és pénzelt szervezetek garmadája segíti meg. Itt van velünk Koskovics Zoltán, az Alapjogokért Központ geopolitikai elemzője. Vendégünk Deák Dániel, a Nézőpont Intézet vezető elemzője. A Migráció Kutató Intézet vezető elemzője, Varga Márk. Vendégünk Lánci Tamás, a Századnék Gazdaságkutató vezető elemzője. Köszöntöm Király Nórát, a Mindennapok Női Szemmel Egyesület alapítóját. Ezeknek a szervezeteknek az a funkciójuk, hogy a megfelelő narratíva mentén hitelesítsék a lejárató kampányt, és újabb lendületet adjanak azoknak. Biztos, hogy az ellenzék arra játszik, hogy alássa az oltási hajlandóságot. Az arcukat adják ez a sorosista tüntetéshez és provokációhoz, akkor ezzel majd esetleg szavazatokat fognak szerezni. Kijelenthető, hogy nem véletlenül szerepelhet azon a plakáton Vona Gábor Soros Györggyel együtt. Egy olyan szereplő, aki egy szerepet vállal. Ez derült ki a Századvég és a Nézőpont Intézet kutatásából. Mocskos, trágár beszédeket tartott főtereken. Én azt gondolom, hogy innentől kezdve az ő politikai karrierjének vége. Ezennel szeretnénk felszólítani Juhász Pétert, hogy véglegesen távozzon a közéletből. Tehát a megszólalók megismétlik és felerősítik az üzenetet. És hogy ez mennyire központilag irányított, azt jól mutatja egy 2019-es kiszivárgott felvétel, ahol a köztévé riportere konkrétan a szájába adja az ismert kormánypárti elemzőnek a központilag elvárt szavakat. Során egy szót, ami fontos, és kértek, hogy mondjuk, hogy az őrök védték. Tehát, hogy jó? Meg erre egy gondot elég kitérjünk ki. Teljesen nyilvánvaló, hogy azok a felvételek, amelyek ma nyilvánosságra kerültek, teljesen egyértelmű, hogy azok a felvételek és vele szemben megvédték ezt az üzemi területet jogszerűen a biztonsági őrök. Szerűen jártak el az üzemetvédő biztonsági. A látszólag független szereplők, szerepeket játszva ugyanezt a történetet interpretálják, életbe tartják, úgyhogy igazából mindannyiuknak ez meg van adva feladatként. Velem szemben is volt olyan politikai elemző kolléga, aki ugyanezeket a vádakat elismételte. Azt hiszem, egy hibát követett el, amikor a politikai értelmezési lehetőséget adott az oltásokkal kapcsolatban, erről talán még fogunk beszélni, de most koncentráljuk Szerintem a hibát nem én követtem el, hanem az, aki kiforgatta a szavaimat, meg aki kommentálta, de szerintem nem azért, mert meggyőződésből tette, mert olyanok, akikkel ismerjük egymást egyébként, és nyilván feltételezik, hogy én ilyet nem mondok nyilvánosabban, hanem azért, mert ezt nekik feladattá tették, és ez a színházi jelleg, ez szerintem nagyon fontos eleme ennek az egész történetnek. De nem csupán kormányközeli figurák tűnnek fel ezekben a kampányokban, hanem olyanok is, akik múltjuk alapján nem, vagy látszólag nem az Orbáni világhoz sorolhatóak. A Vona Gábor elleni kampány koronatanúja Terry Black volt, aki korábban a rivális Gyurcsány Ferenc rendezvényén tapsolt. De megszólalt Cuslág János is, aki mielőtt börtönbe került, szocialista politikus volt. Ezen túl felhangosítják és a saját sztoriuk hitelesítésére használják a valóban baloldali kritikus megszólalásokat is. Azt hiszitek, hogy azért, mert egyébként egy baloldali érzelmű ember vagyok, azért én oda fogok állni egy ilyen marhát védeni, akkor nagyon tévedtek. Ezt mondta Kende Péter az ATV műsorában Juhász Péter botrányáról. Ezek a megszólalások közvetítik az üzenetet a buborékon túlra, a bizonytalan vagy esetleg ellenzéki választók számára. Most azonnal mondjon le mindenről. Szerveztél még tüntetést ezek után? Nem, ez volt az utolsó. Elegünk van a félkegyelmű kormányból, a szerencsétlen ellenzékből. Unjuk már az idióta politikusokat! Krasznahorkai Emma egykori aktivista ellen azután indult kampány, hogy 2018. december 14-én tüntetést szerveztek a túlóra törvény ellen. Mindenkit kérek,
hogy nyugodjon meg! Felbujtók, randalírozók, bűnözők, antifák, külföldi bértüntetők és a Soros hálózat tagjai. A 888.hu szerint többek között ilyen emberek szervezik és vezénylik a botrányba fulladó tüntetéseket, céljuk pedig egyedül a pusztítás. A szószóló Krasznahorkai Emma feminista politológus. A kampány Krasznahorkai Emma ellen egy fotójából készült mémmel indult. Csináltam egyszer egy selfit, ami akkor készült, amikor az anyukámnál az egyik barátommal leszettük a vakolatot a plafonról. A kalapás volt a kezemben, a barátom kezében meg valami véső, és így grimaszoltunk, és akkor ezt így megtalálta a Gellért 808, és kirakta azt, hogy bemutatom nektek Krasznahorkai Emmát Soros erőszakos aktivistáját. Egy lakásfelújítós képet tettek be, mint hogyha én egy kalapáccsal, nem tudom, rá akarnék támadni valakire. A 888.hu megjegyzi, ők azok, akik Soros György érdekeit helyezték a magyar emberek érdeke elé, rombolást és pusztítást szerveznek békés törvényes tüntetés helyett. A századvég felmérése szerint az emberek 83%-a elutasítja ezt a fajta utcai agressziót. Maguk a technikák, maguk az eljárások, én azt gondolom, hogy egy általános politikai célhez kapcsolódnak, ez pedig a hiteltelenítés, az elhallgattatás és a megfélemlítés. Ezek a kampányok olyan jól működnek, hogy politikai értelemben meg tudják semmisíteni a célba vett embereket. Visszalépett Juhász Péter az országgyűlési képviselő jelöltségtől, miután nőverési ügye miatt több szervezet is azt követelte, vonuljon vissza a közéletből. Én a mai nappal visszalépek a jelöltségtől a belvárosban. Megszabadultak egy nagyon kellemetlen figurától a rendszer. Így van. Ilyen értelemben ők nyertek ezzel valamit. Tehát ez természetes, hogy ilyenkor ledarálódik az ember. Hát erre mondom, hogy én picit örülök annak, hogy ebből a térből kikerültem, mert a mentális egészségemet meg tudtam őrizni. Nem érdemes egy darálóba tovább tartani a karomat és vinni bele, és nem azért, mert az egy feladás. Nem lesz jobb attól, mert ledarálják idáig a karomat. Vona Gábor vezetésével a Jobbik a 2018-as választáson a legerősebb ellenzéki párt lett, de így sem tudták megszorongatni Orbán Viktort. Vagyis benyújtom a lemondásomat, a holnapi napon délután a Jobbik elnöksége összeülés, meg fogjuk tervezni az előttünk álló feladatokat. Viszont kiderült, hogy nem csak a pártelnökségről mond le. Nem szimplán a pártelnökségről mondott le Vona Gábor, hanem közölte, hogy nem veszi fel a mandátumát, és hát lényegében kivonul a politikai életből. Mirkóczky Ádám szerint Vona Gábor az őt ért folyamatos támadások miatt döntött úgy, hogy távozik a politikából. Juhász Péter már csak a YouTube-on foglalkozik politikával, Vona Gábor pedig 5 év után nulláról egy új párttal próbál visszatérni a politikába. A magyarországi karaktergyilkos kampányok nem csupán a politikai ellenfeleknek és a táboruknak üzennek. Ha ilyeneket lát valaki, mint potenciális politikus, vagy mint olyan, aki gondolkodik a politikán, akkor az elgondolkodtatja, hogy kell ez nekem. És én azt hiszem, hogy ez is nagyon pusztító hatású tud lenni, hogy a magyar politikából nagyon sok tehetséget távol tart, vagy a magyar politikától, és utat enged valamiféle kontraszelekciónak. Tehát az a helyzet, hogy ezeknek a kampányoknak van egy üzenetértéke, hogy ha megnyilvánulsz, akkor ennek ez lehet az eredménye, és amikor ezt elemzők, orvosok, tanárok ellen veti be a propaganda, akkor ennek elrettentőbb lehet a hatása sok szempontból, mint hogyha a politikusokra, mert a politikusokat a saját világunkon kívülre helyezzük. Az elhallgattatás és elriasztás, az általános félelemérzet felébresztése nagyon fontos célja ezeknek a kampányoknak. A legelső gondolatom is ilyet talán nem is gondoltam, még soha, az tényleg az volt, hogy na most hagyom abba ezt az egészet. Ennek semmi értelme, mert olyan mocskos módszereket alkalmaznak, hogy tényleg akkor inkább virágot szedjek, és nem tudom, hulla-hopp karikázzak a gyerekemmel. Nekem volt olyan szakértő kollégám, aki ezt nyíltan elmondta, hogy ő az oltással és a Covid-dal kapcsolatos kérdésekről biztos, hogy nem mer nyilatkozni. És példaként említette az én esetemet, hogy így járhat az, aki ezt megteszi. Egy-egy ilyen támadás után nagyon sokan szerintem a jogos kérdéseket sem merték feltenni azzal kapcsolatban, hogy minden rendben van-e az oltási politikával, minden rendben van-e a védekezéssel. A megfélemlítésen és elhallgattatáson túl a kampányok fontos célja a bűnbakképzés és a felelősség elhárítása, amire a járvány idején különösen nagy szüksége volt a kormánynak. Egy hete nem Soros György, nem Brüsszel, nem Gyurcsány Ferenc, hanem egy kutató elemző áll a kormányzati média és a fideszes politikusok célkeresztjében.
Biztos, hogy volt egy olyan politikai stratégia, ami arról szólt, hogy a haláleseteket, illetve mondjuk hát különösen kezdetben az oltási kampány nem túl látványos sikerét, vagy éppen a sikertelenségét, azt megpróbálják külső szereplőkre hárítani. Nem az én személyem volt szerintem a fontos, hanem az, hogy ezt megpróbálták maguktól eltávolítani, és alapvetően az ellenzékre tolni, és ebbe látták meg az eszközt az én mondatomba. Teljesen lényegtelen dolgokat emelnek fel olyan jelentőségűvé, csak mert éppen a nagy narratíva szempontjából fontos, és hogy ez is egy teljes torzítást eredményez. Fontos cél az ellenfél leterhelése is. Hogy működik a rendszer, terheljük le az embereket. Ez is egy szerepe a lejárató kampányoknak. Amíg te ezzel foglalkozol, addig nem mással. Az energiát szívják le. Azt éreztem, hogy mintha idegileg akarnának kicsinálni. Tehát, mint hogyha azt várnák, hogy elfogy a türelem, és akkor nem tudom, kiabálni kezdek, vagy megrángatok ott egy operatőrt, vagy valami olyan dolgot teszek, amit egy felelős politikus nem tehet. Gábor, ne menekülj, mint az Orbán! Nem mered kitolni a pofádat, igaz, rohadék! Tehát a vadhajtásunknak ez a véleménye a Jobbik vezetéséről. Mikor bemutattuk a programunkat, vagy bemutattam a programunkat egy sajtótájékoztató keretében, akkor megszólalt a műezin. Egy pár másodpercig nem tudtam, hogy erre most hogyan reagáljak. Nálunk megvan minden. Megvan minden olyan eszköz, ami egy nem tudom, nagyon vicces. Allah Akbar feliratú autóval hajtott el Makói fórumáról Vona Gábor. A képeken jól látszik, ahogyan a Jobbik elnöke a fórum után az autójához megy, megkerüli, elmegy az Allah Akbar felirat mellett, aztán beszáll. Rendkívüli hírként tálalta a Jobbik elnöke a Facebookon, hogy olasz lesi fotósokat küldtek rá. Az egyik paparazzót Vona Gábor kisfia szúrta ki az iskola előtt. Az iskola rendőr is észrevette, el is indult a kocsi felé, mire a lesi fotós menekülni kezdett. Mint hogyha tényleg az lett volna a cél, hogy észrevegyük. És tényleg az lett volna a cél, hogy a gyerek is átéljen ilyet. Meg hogy én is a gyerekkel éljek át egy ilyet. Mert azért az mélyre megy. De nem ez volt az egyetlen ilyen eset, amikor valójában nem is a politikus leleplezése lehetett az egyetlen cél. Volt hasonló, amikor magyar újságírót, vagy nem is tudom ki volt az illető személy, kaptam tetten, aki meg drónnal jött be a kertbe. Ott is a kisfiamat filmezte, aki trambolinozott a kertbe, és azt kiáltotta be, hogy apa, itt figyel valami. Ha megfigyelni akarnak engem, akkor nem így figyelnek meg valakit. Itt az volt a cél, amiről ugye korábban beszéltünk, hogy pszichésen megroppantsanak, és talán azon a ponton, ami az ember számára a legfájóbb tud lenni a szerettein keresztül. A módszer egyáltalán nem ismeretlen. Ez az, amit úgy is szoktak hívni mondjuk az orosz dezinformációs stratégiában, hogy a reflexív kontroll. Azáltal gyakoroljak valakin hatalmat, hogy megváltoztatom a viselkedését olyan irányba, hogy én szeretném. Lehet, hogy az hisztérikus ellenreakció, de mégis, hogyha tudom azt, hogy a másik mit fog reagálni, akkor hatalmam van fölötte. Kicsit ez olyan helyzet, hogy ha az asztal alatt folyamatosan tűvel szurkálnak, akkor utána nehéz mindenre higgadtan reagálni. Egyre többször merül fel a kérdés, hogy ennek a típusú propagandának van-e egyáltalán hatása a közönségre? Az meggyőződésem, hogy mindenkire hat, hogy van bogár a fülben. Jaj, tévében az a buzerás, aki Leánt nevel, az göndörhajú. Hogy hívják? Terry Black. Ki? Terry Black. Na, hát ő megmondta, ott volt a bulin, macskákkal aludt. Mi jöttél ide, miért nem ültél otthon, te menj a kurva anyáthoz, oda buzihoz, azt csapjátok le egymást. Sétálok a strand környékén gyerekkel, kézen fogva fagyizva, és a cukrászda teraszáról leszól egy öreg bácsi, hogy te nőverő szemétláda, nem tudom. Vagy az a másik, az a büdös kurva, a Lili, zsebre dugott kézzel egy köztársasági elnökkel. A Pankotai Lili? Igen, hogy nem beszél, uram? Hát itt van, az itt kicsavarnám a nyakát. Rátérve erre a Krekóra, hogy ez a kampányuk is megmutatja a végtelenül jellentelen, gonosz, hazáruló, mocskos lelküket, és ez a kampányuk is kudarcra van ítélve. Nézzük meg azt egyébként, hogy
hogy a magyar kormányra gyakorlatilag egyáltalán nem égett rá. A számok alapján legalábbis sikeresnek nem nagyon nevezhető védekezés a járvánnyal szembe. Mert látjuk, és a minden normális ember látja, hogy Orbán Viktor foggal, körömmel harcol a vírus ellen. Bármi történik, arra ő nem tehet. Tehát még azt láttuk, hogy mondjuk Bolsonaro elnöknek a leváltásában is azért, mintha szerepe lett volna annak, hogy a közvéleményben visszaesett a támogatottsága. Annak köszönhetően, hogy nem nagyon sikerült Brazíliában megfékezni a járványt. Trump elnök esetében ugyanaz történt az Egyesült Államokban, Magyarországon a Fidesz népszerűsége az meg sem nagyon ingott. Itt, ha már személyesen találkozunk egymást, és ilyen szép számban itt vannak, akkor a szemükbe, a tekintetükben nézve mondom azt, hogy amit rólam hallanak a rádióban és látnak a tévében, az nem igaz. Szemenszedett hazugságok. De lehet-e egyáltalán védekezni az ilyen típusú ipari lejáratásokkal szemben? Tehát erre nem lehet felkészülni. Márpedig sajnos az a probléma, hogy manapság tulajdonképpen bárkinek fel kell erre készülni, mert bárkit érinthet ez. Ezt ugye most ismertük meg az ukrán háborúban, ezt a Bayraktar drónt, ami oda megy, és így sorozatvetőként darabokra szed valaki. Tehát nekem a Kesma meg a MediaWorks az egy ilyen, ami hogyha valakit kijelölnek egy célpontot, akkor azt fölé irányítják, és szétlövik, és az ellen nincs tehát egy laikus állampolgárnak nincs eszköze ez ellen védekezni. Ezzel ellen szerintem így védekezni nem lehet. Egy hamis váddal nagyon-nagyon nehéz mit kezdeni, mert mindig valamelyik a tagadását bizonyítani az iszonyatosan nehéz. Tehát az a tényeken túl szerencsére is szükség van. Ha védekezni nem is lehet ellene, hogy lehet átvészelni? Mit tegyen az ember, hogyha kipécézi magának a rendszer? Próbálja meg a lehető legjobban kizárni azt a lejárató kampányt, ami egyébként körülötte róla folyik, mert hogy úgy lehet túlélni ezeket a történeteket. Ha az ember végezni akarja rendesen a munkáját, akkor jó az, hogyha egy ilyen taktikai ignoranciával visszanyúl az ilyen támadások. A szemeteli idő után azt mondja, hogy én nem nézek többet, nem olvasok többet magamról, nem olvasogatom a kommenteket. Az a helyzet, hogy mindenki emberként viselkedik abból a szempontból, hogy sok ilyet olvas, akkor az hat rá negatívan. Amikor megtörténik, akkor lehet segítséghez fordulni, lehet megkeresni sorstársakat, és nekem egy jó érzés volt bátran felvállalni azt, hogy ez milyen nehéz. Beszéljen azokkal az emberekkel, akik számára fontosak, ő visszajelzéseik alapján gondolkodjon saját magáról, a saját erkölcsi értékeiről. Van ezek után a kampányok után is élet, és nem akarom ezzel az egésznek a pszichológiai hatását minimalizálni vagy elbagatelizálni, mert nyilván sokakra hat ez nagyon kedvezőtlenül, de az a helyzet, hogy sokan azok közül, akiket ilyen támadásért, azóta normálisan tudják végezni a munkájukat. Az én védekezési módszerem, ez a páncél, amiről beszéltünk, ez tulajdonképpen az én jó környezetem volt. Azt hiszem, a mi családunkat sokkal jobban így összekötötte ez, hogy akkor most meg kell védenünk egymást. Ők megadták nekem azt a szeretetet és biztonságot, ami által én egy percig nem éreztem azt, hogy valamit elrontottam, és innentől kezdve összedől a világ. Az egyik nagy dilemma ebben a helyzetben, hogy megszólaljon, vagy néma maradjon az áldozat. És az is volt, hogy nyilatkoztam a Le Monde-nak még az elején, és érdekes, hogy az arra is reagált a Magyar Nemzet egy újabb cikkel, és akkor ott volt egy ilyen nagyon nehéz dilemma, hogy egyrészt vagyok ez a bátor aktivista, akit nem tudnak elhallgattatni, és beletesznek egy olyan helyzetbe, hogy minél többet mondod, annál jobban az ő malmukra hajtod a vizet. Mert ugye ez egy újabb alap volt arra, hogy megint be lehessen támadni minket, és ez is tök fájó volt, hogy azt érezted, hogy pragmatikusan úgy kell dönteni, hogy akkor nem biztos, hogy erről érdemes most nagyon hangosan beszélni. És valóban a gyár működési mechanizmusához tartozik, hogy minden megszólalás vagy cáfolat újabb és újabb támadási hullámot generál, amikben újra elhangoznak a kampány alapállításai. Ráadásul, ha van is cáfolat, akkor sem tudja felvenni a versenyt a dezinformációs kampánnyal, ami a teljes nyilvánosságot képes uralni. Akkor valóban jobb csöndben maradni?
aki ilyen kampány áldozatává válik, az nem is számíthat arra, hogy a cáfolat önmagában bármi jelentősége bír. A cáfolat egy nagyon fontos szereppel bír ugyanakkor, hogy a számára fontos közeg számára egyértelmű legyen az, hogy amit róla állítanak, az hazugság, mert hogyha nem is válaszol a vádakra, akkor ráéghet a legabszurdabb állítás is. Hát amiért küzdeni kell, az tényleg az, hogy a valóságnak és a tényeknek az értelmezés az legalább a számunkra fontos közegben végbe menjen. Ha az áldozatok saját maguk elmondják a történetüket a nyilvánosságban, akkor számíthatnak arra, hogy a környezetükbe és a tágabb környezetükbe is többen szolidarítani fognak velük, és ami nagyon fontos azoknak, akik ismerik azokat, akiket megtámadtak, hogy azt tudják, hogy nagyon fontos ilyenkor a személyes gesztus, hogy emeljék fel a telefont, hívják fel az illetőt, és mondják azt, hogy figyelj, tudom, hogy igaztalan támadásoknak vagy kitéve, és mi veled vagyunk. És ezekből nagyon sok erőt tudnak meríteni azok, akiket megtámadtak. Azt ne feledjük, hogy a megszólalás dilemmája a legtöbb ember számára ismeretlen. Ugyanis nem áll rendelkezésükre szinte semmilyen nyilvánosság. Én igazából megszólalni nem nagyon szólaltam meg soha. És miért nem szólaltál meg? Mert hol szólaljak meg? Mert hívjam fel az ATV-t, hogy csináljanak velem interjút? Vagy szóval, hogy így kinek szóljon ilyenkor az ember, senkinek nem tud szólni. Márki-Zayné Vince Felicia, a 2022-es ellenzéki miniszterelnök jelölt felesége bábaként dolgozott, amikor elindult ellene az összehangolt fekete kampány. Egy elhunyt kisbaba ügyében úgy állították be, mintha a szülésznő felelőssége lett volna, hogy beadja a K-vitamint, holott ehhez nem is lett volna joga. Az egyik tényfeltáró portál hozta nyilvánosságra azokat a hangfelvételeket arról a büntetőperről, melyekben egy oltásellenes házaspárt kiskorú gyermekük megölésével vádolnak. Az ügyben tanúként hallgatták ki az otthonszülést levezető Márki-Zay Péter hódmezővásárhelyi polgármester feleségét. Nem az én eseteim, tehát én ezekben a ügyben, vagy egy ügyben, vagy kettőben én tanúként szerepeltem, és soha nem voltam vádlott. Márki-Zayné Vince Felicia pert indított a kampányban résztvevő Origóval szemben. A pert pedig meg is nyerte. A bíróság alapot bocsánatkérésre, helyreigazításra és sérelemdíj kifizetésére kötelezte. Tőle is kérdezték, hogy az, hogy 2 évvel később az nyertem egy pert, ki ellen is kifizetett nekem. Azt tudom már melyik. Na mindegy, és mit fizettek 2 millió forintot, hogy kárpótol, hát nem kárpótol, az, hogy én vagyok a gyerekgyilkos szülésznő Magyarországon, hogy lehet ezt kárpótolni, hát sehogy. A kampányt követően elhagyta a szakmáját. Amikor már annyira lelkileg tönkretettek, hogy egy-egy szülésen végig az ember retteg, és már csak azon imádkozik, hogy szülessen már meg és sírjon föl, tehát ez így meg nem lehet dolgozni. Vince Felicia hiába nyerte meg a pert, hiába mondta ki a bíróság, hogy az ellene felhozott nagyon súlyos rágalmak valótlanok, a lap nem hozta le sem a helyreigazítást, sem a bocsánatkérést. Igaz, a 2 millió forintos sérelemdíjat szó nélkül kifizették. Helyreigazítás helyett némi átszerkesztés után újra megjelentették a cikket, benne a már jogerősen hamisnak ítélt állításokkal. Ezek után felmerül a kérdés, képes egyáltalán a jog igazságot szolgáltatni Magyarországon egy állampolgárnak, akit megrágalmaz a hatalom? De több száz felületen ugyanazt a tartalmat egy gombnyomással közzétenni, az végtelenül könnyű. Ehhez képest éveken keresztül pereskedni végtelenül nehéz, lassú, energiaigényes, költségigényes, kockázatos, mentálisan, emocionálisan fárasztó. Amikor az ügyvéd barátaimmal megbeszéltük, hogy akkor hát itt ezt bele kell állni, és sajtóhelyreigazítást és személyiségjogi pereket indítani, lekértem egy sajtófigyelést, mondták, hogy hát 150 forint lesz cikkenként, hát mondom, az már talán bele fog férni, az most nem olyan gáz, most egy 10 000 forintos, 15 000 forintos tétel, akkor egy ponton szóltak, hogy hát 2500 és 3000 közötti cikkről lenne szó. És akkor mondtam, hogy ez kicsit túlmutat a 150 forintjával, tehát hogy úristen. Maguk a perek is sokszor annyira megalázóak és annyira méltatlanok, hogy ha meg is nyeri az ember, nem marad jó szájíz benne. Én attól is feleltem, hogy ugye pénzért pereltünk, és akkor pénzéhesnek fognak gondolni, akár a kormánymédia, akár az ellenzéki oldal. Meg anyukám nagyon feltett, hogy most minek ebben még egyszer belemenni, meg tudja a kormánymédia, és megint elkezd támadni. A rendszer fekete kampányainak legmarkánsabb jellemzője, hogy azokban az igazságnak semmilyen szerep nem jut.
Abban a hamis színben tüntettük fel, valótlanul állítottuk. Ezzel szemben a valóság az, és az sem igaz. Valótlanul híreszteltük, hogy Donát Anna szexuálisan zaklatott egy kiskorú lányt. Valótlanul állítottuk, hogy a felperes megverte barátnőjét, és valótlanul híreszteltük, hogy terrorizálta. Valótlanul híreszteltük, hogy a hódmezővásárhelyi polgármester felesége úgy vezetett le éveken át szüléseket, hogy sem engedélye, sem pedig honosított diplomája nem volt. Valótlanul állítottuk, hogy Vona Gábor egy törökországi előadása során hitet tett Allah mellett. Ezzel szemben a valóság az, hogy Krekó Péter a Politikó cikkében idézett nyilatkozatában a baloldali kampány és annak stratégiája szóba sem kerül. És 27 állítás volt összesen az összes perben, amit megfogalmaztak, és az, hogy mindegyiket 100%-ra nyertem, az azt jelenti, hogy nem volt egyetlen egy állítás sem, ami megállt volna. Nem minden helyreigazítási pert ítéltek meg nekünk, de a kampány kezdetéül szolgáló cikkről kimondta a bíróság, hogy ez hazugság. Egyébként ezekben a perekben mennyire igyekeztek bizonyítani a saját igazukat ezek az orgánumok? Nekem egyértelmű úgy tűnik, hogy itt erre nincsen még kísérlet sem igazából. Tehát az, hogy hol tudják megfogni a te érvelésed, arra az ügyvédi útján még úgy, hogy van valamiféle aktivitás, de a legjellemzőbb az az, hogy gyakorlatilag semmi nincs. Vagy nincs védekezés, vagy az a védekezés, hogy amit mondtunk, az vélemény és nem tény, ezért nem kell bizonyítanunk. Ugye nagyon érdekes, hogyha mondjuk 5-en vannak az alperesi pozícióban, hogy akkor egyébként a védekezésük vagy azonos, vagy pedig azonosan nincs. Nem csak az nem derül ki, hogy mire alapozták a rágalmakat, hanem az sem, hogy kik ezeknek a cikkeknek a szerzői. Tehát, hogy nem csak, hogy nincs kiírva, hanem, hogy nem is jelentik be a perben sem, hogy kiírta a cikket. Magát az újságírót sem tudjuk meghallgatni tanúként, nem hogy azt, hogy egyébként milyen források vagy mi alapján írta az újságíró a cikket, nem tud kiderülni a perben sem ennek az adott cikknek a szerzőt. A Donát Anna által indított eljárásban a rendőrség kihallgatta az Origo főszerkesztőjét, Gábor Lászlót. Vallomásában azt állította, hogy ő sem tudja, hogy kik írnak lejárató cikkeket az általa szerkesztett lapban. Az Origo főszerkesztője egy igazi rejtőzködő figura, semmilyen nyilvános szereplést nem vállal. Itt Köccsén, ahol Orbán Viktor az évadindító beszédeit szokta tartani, itt jelenik meg egyedül, mert ez egy zárt körű esemény, nyilván itt sem újságíróként, hanem vendégként. Arról akarjuk kérdezni, hogy most már tudja-e, hogy az Origón a Donát Annáról megjelent lejárató cikket végül is kiírta. A rendőrségnek azt mondta, hogy nem tudja, hogy kiírta ezt a cikket. Azóta kiderült? A médiabirodalom minden évben sorozatban veszíti el a pereket, a bíróságok pedig egyre többször nem csak egyszerűen azt mondják ki, hogy hazudtak, hanem ennél jóval többet. Tehát ugye az, hogy koordinált kampányt folytattak az alperesek, aminek a célja az kizárólag a lejáratás lehetett, ezt egyébként a bíróságok ki is mondják. Krasznahorkai emájék esetében a bíróság így fogalmazott a TV2 tényekről. A csatorna célja a nézők félretájékoztatása volt, és szándékosan torzították el a történéseket ennek érdekében. Vince Felice ügyében ezt mondta ki a bíróság. Az alperes valótlan tényállításon alapuló értékítélete levonásához szándékosan eltorzítja a felperes tanúvallomását. Juhász Péter esetében pedig ez állt az ítéletben. A bíróság bizonyítottnak látja, hogy a kifogásolt híradások lejárató szándékkal jelentek meg, és alkalmasak voltak a felperes politikai ellehetetlenítésére. Volt ezeknek a szakmai és sajtóetikai értelemben is súlyos ítéleteknek következménye? Volt hát. Ünnepélyes keretek között adták át az érték és minőség nagydíj pályázat kitüntetéseit. Idén 4. alkalommal tüntették ki a TV2 hírigazgatóságának műsorait. Lojalitás, tehetség, szakmai tapasztalat és végeláthatatlan szorgalom, ezek a TV2 hírosztályának alappillérei. Mi arra törekszünk, hogy folyamatosan ugyanazt a minőséget tudjuk a nézőinek biztosítani, megbízhatóan. Ilyen állami kitüntetést kapott a Ripost, a Metropol, az M1 és az Origo is. A TV2 Tények című műsorának 2016. szeptember 12. napján sugárzott adásában valótlanul híresztelte. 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 Az ország legnézettebb híradójának hírigazgatóját a miniszterelnök évértékelője előtt kaptuk el. Ahova egyébként nem újságíróként, hanem díszvendégként érkezett. Kimondta a bíróság, hogy tulajdonképpen ezek lejárató szándékkal készültek ezek az anyagok. Mit gondol erről? Ezt állítja maga. Nem, ezt a bíróság mondja. Ezt maga állítja a több tucat. Ja? Nem lejárató szándékkal készültek ezek az anyagok, ahogy a bíróság állítja? Elmondtuk, hogy
de nem jöhettek be. A sérelemdíjat minden további nélkül kifizetik, de a politikai presztízsveszteséggel járó bocsánatkérést és helyreigazítást gyakran nem teszik közzé. Az első fokon a bíró azt mondta, hogy ez egy kabaré, ezt leírta az ítéletben is, illetve arra kötelezték az Origót és a 888-at, hogy egy bocsánatkérésnek kell szerepelnie a cikk helyén, illetve egy 15 másodpercig nem bezárható felugró pop-up ablakban meg kell jelennie a bocsánatkérésnek. Ezeket nem tették meg. Mind a két cikk elérhető pontosan ugyanúgy, ahogyan eddig. A médiabirodalom ellen rendszeresen végrehajtást kell indítani, amíg a bíróságok végül ki tudják kényszeríteni a helyreigazítások közlését. A TV2 tények egyik védekezése médiatörténeti pillanat volt. Viszonylag nagy nyilvánosságot kapott védekezés volt, hogy azt mondták, hogy olyan hosszú, tehát olyan sokat hazudtak, hogy ez nem fér bele egy műsorba. Beleférne egy műsorba, de valóban szerintem, hogyha végigolvasnám a teljes rendelkezést, akkor lehet, hogy 15 percig tartana felolvasni. A súlyos bírósági ítéleteknek nincs semmilyen következménye a médiumokon belül, senkit nem váltanak le, és a közpénzek 10 milliárdjai továbbra is akadálymentesen dőlnek ezekbe a médiumokba. Magyarországon az állam költ a legtöbbet hirdetésekre, ebből tartja fent az Európában példátlan médiabirodalmát. Ez azt jelenti, hogy a hatalomnak útban lévő magyar állampolgárokkal szemben a saját pénzükből folytatnak lejárató kampányokat. Eközben a magyar jogrendszer tehetetlennek tűnik a fekete kampányokkal szemben. Tehát arra a célra azt hiszem, hogy a lejárató kampány alkalmas, amire azt használják, hogy valakit diszkreditáljanak, és azzal szemben védekezni ne lehessen, és amikor adott esetben valaki hatékony védekezési eszköz kapna, magyarul egy jogerős ítéletet, akkor az már nem lesz egy érdekes kérdés. Ugye az igazság az évekkel később derül ki. Tehát 7 év alatt ment le egy személyes jogi per. 7 évvel később ezt már hol érdekli azt, aki 7 évvel azelőtt fontosnak tartotta, hogy lejárasson, hogy most mit mond majd a bíróság, és az hány emberhez jut el? Gyakorlatilag másfél kormányzati ciklus lemegy addig, amíg megszületik egy ítélet. Tehát arra nem is számíthat az ember, hogy helyre rakódik az igazság. Nem fognak milliók értesülni arról, hogy nettó hazugságot terjesztettek róla, és hogy beszéltük, ez hát az alatt az idő alatt is, 7 év alatt, amíg lemegy, óhatatlanul emberi kapcsolatokat tesz tönkre, vagy legalábbis befolyásol. Nem nyújtsz hozzá, ehhez nem áll melléd, az nem utazol ezzel, nem kapsz állást, igen, vagy nem vesznek fel abba az iskolába, most nem személyemről beszélünk, hanem bárki másról, tehát persze, hát tevődik egy iszonyos tehertétel, vagy egy zsákot viszel magaddal az életed innentől. Ezek után egy kérdés maradt. Hogyha drága, hosszadalmas, kockázatos, megalázó, és igazából még visszatartó ereje sincs, akkor mégis mi értelme van perelni a propagandagyárat? Tehát az biztos, hogy még akár egy teljesen nyertes persorozat sem fogja meg nem történté tenni, és teljesen reparálni azt a kárt, amit okoztak. Egyébként ezzel együtt javasolnám mindenkinek azt, hogy a jogi eszköztárt azt ne tekintse semmisnek, mert hogy azt viszont pontosan tudom, hogy akkor, amikor 1, 2, 3, 4, 5 év múlva valaki megnyer egy pert, akkor jó érzés hallani egy bírótól azt, hogy megnyerte, hogy hazudtak róla, és adott esetben a sérelem díjból, hogyha elmegy 2 hétre kipihenni a fáradalmait, akkor azt mondja, hogy hát azért ez nem semmi, amit a jog tudott nyújtani, akkor sem, ha egyébként nem lesz olyan az élete, mint ha lett volna abban az esetben, hogyha nem lett volna lejárató kampány. Amikor kijött velem az interjú, akkor másfél napig egyszerűen így ránézni nem mertem az ember. Én soha nem éreztem magam ennyire paranoidnak, de így azt éreztem, hogy senkiben és semmiben nem hihetsz. Nagyon durva volt. Tényleg nagyon, nagyon erős volt. Én, aki egy racionális, kemény csaj vagyok, és azt érzed, hogy így úristen, az a barátnőm is be volt szervezve, aki küldte. Tehát azt érzed, hogy most én megőrültem, hogy nem mertem kimenni. Ezt nem lehet átadni szerintem. Nem lehet szerintem leírni azt az érzést, amikor az embert megtámadják ilyen karaktergyilkos kampányon. Amikor tudod azt, hogy a következő hónapokban minden egyes napot leszel az újságokban, úgy érzed, hogy mintha megkötnék a kezedet, a lábadat, és hogy lényegében ez kitölti az életedet. Volt egy olyan időszak, amikor úgy éreztem magam, mintha egy Black Mirror epizódnak a kellős közepén lennék, amikor én voltam a vezető hír. Nincs olyan ember, aki ezt anélkül el tudná viselni, hogy valamilyen kárt ne okozna benne. Azt mondom, hogy nem lehet felülemelkedni ezen. Hát én jártam pszichológushoz, ez nem titok. Milyen hatással volt ez az egész az életedre?
Szerintem a legdurvább hatás az volt, hogy elmentem az országból. Egy évre. Tényleg annyira ijesztő volt, hogy inkább így felkerekedtem. Én nagyon szerettem gimibe járni. Jó tanáraim voltak, és szerettem az osztályomat is. És amikor bementem, akkor hát szinte csönd volt körülöttem. Nagyjából egy fél éven keresztül úgy jártam iskolába, hogy hát kb. Senki nem szólt hozzám, hogyha nem volt muszáj. Nem nagyon szóltak hozzám még azok se, akik szintén ki voltak közösítve az osztályban. Úgyhogy így a kiközösítettek által is egy kicsit ki lettem közösítve. Én tudtam, hogy mit vállalok. Egy diák, amikor kiáll egy tüntetést felszólalni, hát ő neki ez mi köze ehhez a világhoz, meg mi köze Bajer Zsolt fröcsögéséhez. Tehát ezek jóvá tehetetlen károk, az meggyőződésem. És hát ennek voltak azért nagyon nyomasztó elemei, mondjuk beültem az autóba a gyerekekkel, akkor inkább kikapcsoltam a rádiót, hogy nehogy az legyen, hogy a hírekbe az én nevemet emlegették. Féltem attól, hogy mi lesz akkor, hogyha az iskolában, az óvodában a gyerekeket emiatt, mivel ugyebár az én nevem a halálstratégia kontextusában szerepelt, elkezdik támadni. Illetve hát volt olyan tanár, aki mondta, hogy ő nem akar rajta lenni a tablóképen, amennyiben én rajta vagyok. Illetve volt olyan, hogy az utcán teljesen civilben az egyik tanárom megállított, és hát kiabált velem. Arról szólt az egész, hogy lejáratom az iskolát, stb. Én lefagytam. Nem tudtam egyszerűen mit mondani. A sírógörcs kerülgetett, mert egy olyan tanárról beszélünk, akit én elképesztően tiszteltem, és tisztelek mai napig is a tudása miatt, és nagyon szerettem az ő óráit, és azt gondoltam, hogy ő is nagyon kedvel engem. Mivel átéltem jó pár hónapon keresztül, hogy milyen az, ha valaki Magyarországon homoszexuális, ez nem mondom azt, hogy nem változtatott bennem bizonyos dolgokat meg. Hogy milyen az, amikor valakit valamivel támadnak, amit a társadalom többsége nem szeret. Ezt úgy átéltem. Tehát, hogy vannak ilyen emlékeim, ahogy ez úgy bennem van, amikor megyek az utcán, és akkor összesugnak, hogy nézd már, ott megy a buzi. És akkor ez úgy az embert elgondolkodtatja nyilván. Én erdélyi magyar vagyok. A rendszerváltás után jöttünk ide, és nekem a magyarságom elképesztően fontos az, hogy én a hazámat szolgáljam. Ezt soha senki nem hittem el, ugye. De nekem ez nagyon fontos, és nekem az, hogy én emberi jogi munkára adtam a fejem, és ezt kapom, attól az embertagnak elvileg a magyarság fontos, ez nekem még ilyen plusz, nem tudom, hanyadik tűr a szívembe döfve. Értem, hogy az Orbánt ezt nem érdekli, de hogy nem így bánunk a magyarokkal. Feljelentették a családomat, és hát majdnem egy éven keresztül valahogy így járkált hozzánk a gyámügy, hogy elvegyék a testvéreimet, és akkor be kellett ugye a szüleimnek menni a szakszolgálatra, tehát ilyen volt inkább. De ki jelentett föl? Névtelen bejelentés. Úgyhogy ez mondjuk nagyon megviselte ilyen téren a családomat, de hát engem is, mert azt éreztem, hogy én vagyok a hibás, és nem győztem bocsánatot kérni anyukámtól, de ő igazából nyugtatott, hogy ez nem az én hibám, ez a rendszer, pont. Ha már a médiát említetted, tekintetben hova jutottál? Arra, hogy a média az egy nagyon veszélyes dolog. Talán a világ egyik legveszélyesebb dolga. Hogy is mondjam ezt neked? Leemeli rólad az arcodat. Tehát van egy kép, egy arc, egy Friderikus Sándor, egy Orbán Viktor valahol a térben, amiről az emberek gondolnak valamit. És egyszer csak azon veszed észre magad, hogy nagyon sok ember számára te már nem az vagy, akinek saját magadat gondolod, hanem azzá lettél, amit ők gondolnak te rólad. Szóval leemelik az önálló életet él, egy képzelt személyiség, ahelyett a személy helyett, aki te magad vagy. És nem tudod visszaparancsolni többé az állarcot. Tehát iszonyatos erőfeszítéseket teszel, hogy bizonyítsd, hogy az nem én vagyok, kérem, az egy kép. Megpróbálod visszahozni magadra, visszailleszteni az arcodra, és nem megy. Szóval a média ilyen szempontból embertelenül veszélyes gépezet. Embertelenül veszélyes gépezet. Ezt a videót a 444 előfizetőinek köszönhetően tudtuk elkészíteni. Köszönjük nekik! Hogyha tetszett a videó, akkor legyél te is 444 előfizető, csatlakozz a körhöz, a 444 klubjához. De előtte feliratkozás, lájkolás és kommentelés. Köszönjük a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!